Záhonyban, Lónyán, Barabáson, Beregsurányban és Tiszabecsen segíti ki már 3 hónapja az orosz-ukrán háború elől menekülőket. Az első hetek hatalmas mértékű menekült áramlása után Beregsurány vált a központi helyszínévé a segítségadásnak. Itt egyeztettek csütörtökön a határmenti települések polgármesterei Tilki Attilával, a térség országgyűlési képviselőjével és Soltész Miklós egyházi és nemzetközi kapcsolatokért felelős államtitkárral. A mai megbeszélésünkön a határátkelő helyek polgármesterei, illetve a regisztrációs pontként működő települések polgármesterei, valamint a nagy központi raktár aranyosapáti polgármestere volt jelen. Átbeszéltük a utóbbi 2-3 hétben történteket, a polgármesterek értékelték, illetve véleményt mondtak a kormány segítségéről, és arról is beszélgettünk, hogy a későbbiekben a felmerülő problémákat, gondokat esetlegesen hogyan tudjuk közösen együttműködve egymással megoldani. Magyarország az elmúlt 3 hónapban több mint 40 milliárd forintot fordított a háború kárvallottjainak megsegítésére. Erről már Soltész Miklós államtitkár beszélt Beregsurányban. Mint mondta, február vége óta 724 ezer menekült érkezett a keleti szomszédból, 22.600-an nyújtottak be menedékes kérelmet, 120 ezeren pedig ideiglenes tartózkodási igazolással vannak az országban. Az állam emellett Kárpátalját is segíti, az orvosi eszközökön és gyógyszereken túl már több mint 1900 tonna élelmiszert juttattak el a határon túlra. Az államtitkár elmondta, az elmúlt hetekben egyre kevesebben léptek be Magyarországra, sőt érzékelhetően elindult egy visszavándorlási folyamat. Éppen ezért csökkentik a segítségpontok kapacitásait. Ahol kell és lehet, ott csökkentett üzemmódban fognak működni a segítségpontokon a munkatársak, illetve a szervezetek, de fönntartjuk, mert nem tudjuk a háború menetét. Nem tudjuk, hiszen a nagyhatalmak felől nem túl jó hírek érkeznek a háború végeztével kapcsolatban, ezért nem akarjuk azt, hogy bármikor, amikor nagyobb menekült hullám érheti el esetleg újra Magyarországot, akkor újra kelljen kapkodni. Fönntartjuk ezt a rendszert, de ahol lehet és ahol szükséges, ott természetesen kevesebb munkatársal és kevesebb segítővel. Az államtitkár hangsúlyozta, Magyarország továbbra is a béke oldalán áll, és nem szeretne sem becsatlakozni, sem belekeveredni a háborúba. Éppen ezért sem fegyvert, sem katonát nem küld az állam, mint ahogyan azt is elutasítja, hogy bármely más ország közvetítője legyen bármilyen szállítással kapcsolatban. Óriási nagy a pusztítása a háborúnak, éppen ezért mi Magyarországot békeszigetének meg akarjuk őrizni. Ellenben minden segítséget továbbra is meg akarunk adni az ukrán nemzetnek, az ukrán embereknek és azoknak a meggyötört és nagyon szomorú élethelyzetbe került családoknak, akiket háború pusztításai akár Magyarországra üldöztek, akár pedig Ukrajnában kellett, vagy Ukrajnában maradtak. Így Kijev megyében iskola és óvoda újjáépítésében fogunk részt venni, így mobil konténereket fogunk Ukrajna nyugati felébe, leginkább adott esetben Kárpátaljára küldeni, hogy a belső menekülteknek az elszállásolása kulturáltabb körülmények között oldódjon meg. Magyarországon 1000 fő diáknak biztosítunk ösztöndíjat, ukrán diáknak, itt nem kárpátaljai magyarokról beszélünk, hanem ukrán diákoknak. Soltész Miklós hozzátette, az állam az ukrán sebesült katonák és gyermekek ellátásában is szerepet vállal. A politikus kiemelte, a veszélyhelyzet nem jelent egyet a háborús szükségállapottal, a kormánynak ugyanakkor ebben a helyzetben minden változásra gyors és pontos reakciót kell adnia a biztonság fenntartása érdekében.